Sziasztok! Ez egy Get Ready With Me videó, avagy készülj el velem. Ez már a végeredmény, úgyhogy tartsatok velem, és nézzétek meg, hogy készült. Először is egy hidratáló szérummal átmasszíroztam egy kicsit az arcomat, hogy megfelelő alapot biztosítsak az alapozásnak. Minél egyenletesebb legyen az alapozás és a sminkem alapja. Ezután egy korrektort vittem fel a szemem alá és a szemhéjamra, hogy ezzel is biztosítsam a minél egyenletesebb sminkalapot. Ezt egy alapozó szivacs segítségével tökéletesen eloszlattam. Mindezek után a szemhéjamra felvittem a korrektor tetejére egy fehér alapot, egy gyöngyházas fehér alapot. Majd a másikra is. Kicsit megigazítom, biztos, ami biztos. Még egy rétegben teszek föl. Hogy biztos legyen a siker. Ezután előveszem ezt a Sleek-es 4-es palettámat, és a szemhéjam sarkába feketét viszek föl. Applikátor segítségével szépen eloszlatom. És összemosom a két színt. Egy kis tükörigazítás. Ezután a másik oldalon is megismétlem ugyanezt a műveletet. Fekete szemhéjpúdert felviszek a szemem sarkába. Majd egy másik ecset segítségével összemosom a színeket. Újjal is egy kis egyengetés. Igazítás. Jó, ezzel is megoldnánk. Ezután a szemöldökömet is megformázom fekete szemhéjpúder segítségével és ezzel az ecsettel. Szépen gyönyörűen. Kiegyengetem az ujjam segítségével, azután a másikat is. Kialakítom a kívánt formát.
Eltávolítani, ami nem odavaló. Igen, szép forma. Majd egy nedves törcsi segítségével is átmegyek rajta, hogy eltávolítsam, ami nem odavaló. Meg még egy fülpiszkálóval is. A kisebb részletek kiegyenlítésére. Ezután alapozás. Elviszem az arcom többi részére az alapozót. Szépen, alaposan. Csinálom az alapozást. Ezután a fekete szemceruza segítségével kihúzom a szemem alul. Alatta ki is egyenlítem. Letörlöm az elmosódásokat. Utána a fehér alap tetejére teszek egy kis ezüstöt a szemzugba. Egy gyönyörű, csillogós végeredményt kapjunk. És felül is húzok fekete szemceruzával egy szép fekete kontúrt. Másik szememben is. Meg egy kicsit összemosom. Korrigálni kell folyamatosan. Na, egy kis alapozót nyomok a kezemre, és egy ecset segítségével a szemöldököm köré felviszem az alapozót, hogy minél tökéletesebb legyen a szemöldök forma. Így kiegyenlíteni. Letörlöm a kezemről a maradékot. Lecsekkolom, minden a helyén van-e. Fontos. Utána felviszem az arcomra a púdert, hogy fixáljam az alapozást. Ez is megvan. Ezután
felviszem a pirosítónak nevezett barna színét, mert nekem ilyen barnás van. Utána jöhet az arccsontra és az orrcsontra a mekes alapot, a mekes highlighter. Gyönyörűen csillog. Imádom. Kicsit tehetünk a szemöldökcsontra is, meg az állra. Tökéletes végeredményt biztosít. Kis csekkolás a tükörben. Ezek után kikontúrozom a számat egy piros szájceruzával. Amikor ezzel meg vagyok, utána fogom ezt a matt piros szájfényt, és kitöltöm a kontúrvonalat. Sokkal szebben lehet használni a szájfényt, miután megvan a kontúr. Ez egy nagyon jó szájfény, mert nem hagy nyomot, semmilyen esetben sem. Matt és nem ragad. És ott van a helyén. Atombiztos. Ezután felviszem a szempillámra a szempillaspirált, megalapozom a műszempillának. Előkészítem. Több rétegben is akár, a másikra is. Ezután következhet a műszempilla felragasztása. Fogom a műszempillát, beragasztózom, szépen, alaposan, gondosan. A két szélére különösen odafigyelek, mert mindig ott szokott felválni idő előtt. Úgyhogy oda több ragasztót kell, hogy tegyek. A közepe az oké szokott lenni, de tényleg a két szélére különösen figyeljünk. Fújom, szárítom, körülbelül 30 másodpercig. Nem 3. Amikor elszámoltam 30-ig, és úgy gondolom, hogy már megfelelően megszáradt, ezután felteszem a szempillák tövéhez, hogy tökéletesen fedjen, illeszkedjen a szempilla sorra. Kicsit ott tartom még.
fülpiszkáló segítségével is oda nyomkodom egy kicsit. Az ujjammal is igazítok rajta. Jó, úgy gondolom, hogy ott maradt, akkor fogom a másikat is, és ugyanígy járok el. Jól beragasztózom a két szélét, és az egész szempontját is. Szépen egyenletesen jól ragadjon. Ezután ismét szárítás, 30 másodperc. Fújogatom és rázom. Minél hamarabb megszáradjon. Vagyis száradjon. Annyit, hogy fel tudjam ragasztani. Ne csúszkáljon el. Utána teszem is föl. Igazítgatom. Hogy biztos nagyon jó helyen legyen. És a sminkem készen is áll. És ezután már csak egy lépés maradt hátra. A hajam szépen kifésülöm, és hosszú haj esetén így sokkal könnyebb szerintem begöndöríteni, hogy be van gumizva. Így nincs úgy össze-vissza, hanem átlátható azért jobban. És fogom a kúpvasat, és szépen a tükör segítségével fogom és feltekerem rá. Vigyázni kell, hogy nehogy megégessük magunkat, mert az igazából nem túl nehéz. És szépen pincsenként leválasztva az egész hajat feltekerve begöntörítjük lapvisra a hajunkat. Szerintem ez egy nagyon szép loknis kinézetet biztosít. Imádom a kúpvasat. Én itt is körülbelül 30 másodpercig számoltam el. 30 másodpercig tartottam rajta, amikor már jól be volt melegedve a kúpvas. What's it gonna take? Have another deep breath. Think before you say. Think before you say. Think before you say. I'll play the fool. You sit and wait. Awkward conversation. When's it gonna change? How has your day been? What else can I say? What else can
forever, teach you how to wait. Just a little taste, just a little taste. Won't you tell me something I wouldn't know? Make me wanna see you again before I go. I don't need a boyfriend, but give me something close. Give me something close, give me something close. You're tumbling around in my head. Can't think through all the words I never said. Lie to cover up the feelings, let it end, it end, it end, it end. Why do we keep on keeping secrets? Why do we keep on keeping secrets? Keeping secrets. Oh, why do we? Eyes on the door, you've got 'em trained. I know what you're thinking, what's it gonna take? Have another deep breath, think before you say. Think before you say, think before you say. I'll play the fool, you sit and wait. Awkward conversation, when's it gonna change? How has your day been? What else can I say? What else can I say? How else can I say? You're tumbling around in my head. Can't think through all the words I never said. Lie to cover up the feelings, let it end, it end, it end, it end. Why do we keep on keeping secrets? Why do we keep on keeping secrets? Keeping secrets. Oh, why do we? I see it in your eyes, I know the game, but I'll just flip my hair and walk the other way. I can take forever, teach you how to wait. Just a little taste, just a little taste. Won't you tell me something I